Romy Schneider, Györgyi Anna és Karl-Heinz Böhm Rátóti Zoltán főszereplésével bemutatjuk a Sissi, az ifjú császárné című filmet. További magyar hangok: Földi Teri, Vajda László, Tóth Judit, Suka Sándor, Kassai Ilona, Tahi Tóth László, Makai Sándor, Tilla, Rubold Ödön, Versényi László, Komlós András, Lackovics Géza, Dobránszky Zoltán, Konrád Antal, Szoboszlai Éva, Menszátor Magdolna. Fényképezte Bruno Mondi. Magyar szöveg Liszkai Szilvia. Felvételvezető Vági Tibor. Vágó Ádám Gyöngyi. Rendezőasszisztens Tolnai Zoltán. Hangmérnök Gellén Attila. Gyártásvezető Keglovics Ferenc. Szinkronrendező Aprics László. A szinkron a Vinton Film megbízásából a Rex Film Kft. Stúdiójában készült. Zene Anton Profess. A filmet írta és rendezte Ernst Marischka. Nos, Grünne gróf, Felség? ugye ön is örül, hogy vége az esküvői ünnepségeknek? Örülök, felség. Csak hogy a munka felhalmozódott. Nem sok időm marad a császárnéra. Felség? A miniszter urak megjelentek. Igen, kérhetem őket. Uraim! Excellenciás úr, kérem a jelentését. Felség, a tegnapi minisztertanácsban az első vitapont a felséged által tervezett magyarországi amnestia volt. A minisztertanács, sajnálom, hogy ezt kell mondanom, egyhangúan a rendelkezés ellen foglalt állást. Az okok? A külügyminiszter és a többi miniszterek szerint ez az amnestia újabb, előre nem látható veszélyeket jelentene Ausztria számára. Az sokkal nagyobb veszélyt jelent, ha egy országot ellenségünknek kell tudnunk. Keresztül viszem az amnestiát a minisztertanács akarata ellenére is. Felség, szabadjon! És azonnal közzé kívánom tétetni. Zsófia főhercegné. Hagyjanak magamra Eszterházy Liechtenstein grófnővel. Eszterházy grófnő. Azért tettem meg önt a császárné főudvarhölgyévé, mert mint tudja, bízom önben. Azt kívánom, hogy a legrészletesebben informáljon mindarról, amit ő felséget tesz, nem a kíváncsiság hajt. Meggyőződésem, hogy ő felségének ifjú korára való tekintettel irányításra van szüksége. Mindent el fogok követni, hogy méltónak bizonyuljak a bizalmára, császári fenség. Tud valamit jelenteni? Csak annyit, hogy már megint jött egy újabb papagáj. Főhercegasszony, szeretnék engedélyt kérni öntől, hogy a madarat menadzsériában helyezhessük el. Kibírhatatlanul rikácsol. Ha a felséges asszony örömét leli ezekben az állatokban, annyit tart belőlük, amennyit tetszik. És ha önt idegesíti a rikácsolás, tömjön vattát a fülébe. Nyissa ki ezt a fiókot.
Miféle könyv ez? A felséges asszony naplója. Adja ide. Van még valami jelenteni valója? A felséges asszony panaszkodott a kastélybeli primitív fürdési lehetőségek miatt. Mária Terézia is itt élt és fürdött. Akkor egy véletlenül császárnévá lett kis bajor hercegnőnek is megfelelhet ugyanez. Még valami? A felséges asszony többször érdeklődött, hogy egy bizonyos Bökl ezredes Islből jelentkezette már audienciára. Azt mondta Bökl? Islből? Nem ismerem. Nem? Akkor nézzem meg egy kicsit jobban. Semmi nem tűnik rajtam föl, postamester úr. Talán levágatta a haját? Pillancson lejjebb, postamester úr. Ó, levágatta a bajuszát. Még lejjebb. Bökl, maga ezredes. De ez még semmi, Bécsbe helyeztek. Tényleg, szívből gratulálok. De hát hogyan? Emlékszik arra a gyűrűre, amelyet a császárnétól, akkor még hercegnőtől lefoglaltam? A telegram áraként hagyta itt. Úgy van, igen. Nos, ezt a gyűrűt személyesen nyújtottam át a felséges mi? asszonynak. Mire a felséges asszony személyesen rendelte el a Bécsbe való áthelyezésemet, ahol képzelje, az ő személyes szolgálatára osztottak be az én drága Erzsébetem. A mi Erzsébetünk? Nem, az én Erzsébetem. Barátom, valami szörnyűséges dolog történt velem. Nem mondja, mi történt magával? Képzelje el, beleszerettem a császárnéba. Bökl. Ha rám néz, én mindent elfelejtek. Ha szól hozzám, csak dadogok. Ha rám mosolyog, akkor meg az ájulás környékez. Bökl. A mosolya, ó, az ő mosolya. Szerettem őt. Sosem tanulok meg horvátul. Most mi következik? Még egy nyelvóra, felség. Magyar? Ó, ezt az órát szeretem. Különben is mindent szeretek, ami magyar. Ön is grófnő? Én nem, császárné. Ön Magyarországon vesztette el a férjét. Sajnálom, hogy ezzel a kérdéssel fölelevenítettem a fájó emléket. Mit hozott, grófnő? Ő császári fensége, Zsófia főhercegné bízott meg azzal, hogy átnyújtsam felségednek a spanyol udvari etikett alapszabályait. Kéri, hogy felséget szíveskedjék kívülről megtanulni. 19 oldal. Mit jelent ez? Csak a legmagasabb rangú és lakosztályjogú hölgyek léphetnek be? Mit jelent az, hogy lakosztályjogú? Lakosztályjogú hölgy az, aki a kis bejáratossággal rendelkezőkkel ellentétben a megkapott engedély után megjelenhet a császárné lakosztályában. Pontosan meg van határozva, hogy kiléphet be a császárnéhoz. Összesen 23 úr, akik az ország legrégibb történelmi családjaiból származnak, és az a 229 hölgy, aki nagy bejáratossággal rendelkezik. Jó. Igyekszem megtanulni ezt a bolondságot. Belgárd grófnő? Felség? Kéretem dr. Fákot, hogy végre egy kis friss levegőt szívhassak.